Addig megmutatok fent ilyen környezeti dolgokat, mint tudom én. Ha akarom, akkor naplementés, napfelkeltés dolgokat, vagy akár éjszaka is. Az éjszaka jön el. Kapcsolgatjuk a lámpákat nyilván. Úgy megvan. Időjárás szépen tudom rontani. Nullára is? Hát, hihetetlen. Nagyon komoly. És mennyiségű felhőt tudod nyerteni az égre. Ez így jó. Ez így jó. Mi a viszonyítás? Most középen vagyunk, abszolút centerline? Igen, akkor rajta a centerline, hogy a lányt az ablakörű csókjában. Csókja, igen, látom. Jó, azért kérdeztem, hogy mi a viszonyítási pont, hogy leszállásnál az fontos. Ezt mondja, hogy... Ma van épüljünk. Ilyenkor a jobb oldali üzemanyag munkákat nem kell bekapcsolni? Ha jobb oldali motort indítod, akkor be kell. Akkor kell csak, ugye? Zivatarfelhőt, azt nyilván meg lehet nézni időjárásra magam is. Monitor radar display. Go around. Szóval ezt is tudjuk szimulálni, aztán ilyet akarunk betenni, ilyet másfajta csinálni, ilyet tudok csinálni. Ez ástartnál? Hát lesz, hogy be lehet rakni, így szoktam autót is minden. De állat, ez hihetetlen. Nagyon profi ez a cucc. Kanadaiaktól van a program is? Meggondolsz? Hát full left, full right. Nem csinálhatok, persze. Lehet? De 130 csomó körül föl lehet szállni vele. Ugye most száraz a pálya előttünk, így néz ki, amikor nedves, így néz ki, amikor jeges, nyilván ehhez tartozik a fékhatás is. Braking action-t is tudjátok módosítani? Így van. Komolyan? Persze. Nagyon Úgy jó. néz ki, amikor havas, amikor teszik hozzá egy kis szelet, akkor a feled is fogja rohanni a pályán. Majd mondjuk szakad a hó. És akkor megnézzük. Látod, hogy fújja a szél a havat a pályán. Nagyon komoly. Az éjszaka. Akár. Taxi az milyen erős? Ennyi. Egy kérdésem van, hogy van valamilyen átkapcsolás, vagy ez tök automatikus, hogy mikor kell használnom a rudárt és mikor a kormányt, az futókormányát? A radar az durván olyan 50 csomótól már hatásos, mert akkor érdemes, amikor oldalszél volt, vagy egy motorra jött beszállni, alapvetően nem kell használni semmire. Jó. Tehát az csak taxizásnál. Állítva. 2000. Viszont rá csak be valamit? 2 tonna? Ez miben van? Tonnában? Cost Index 29. Ez a valós érték, vagy most minden mennyit írok be? Mindent már én beírogattam. Bent vagy? Én beírogattam. És akkor legalább a speed tape-et fogja írogatni. Hát csak addig még iskolaközünk, tudod, legalább tudok kérdezni én is, nem kell foglalkozni, most a sebességtartással vagyok. Take off. Majd csináljuk iskolakört? Aha, szerintem. Stabilized. And one toggle, 20 volt.
Egy fokra. Egy fokos végszárnyal itt mutatja, hogy lehet repülni. Ja, hogy ennyian? Ez a minimum, az elég speed. És ez a King Speed-et, ugye? A 200? Az a King Speed. Mit szeretnél? ILS-t, volt, vagy NTP-t, vagy? ILS-t. De most az jól nekünk így, azt hiszem. Az jó? Ja, bocsánat. 30, ugye azt mondta? Hol veszik le általában a Pécsi? 3-nál? Külső markeren túl vagyunk már, ugye? Igen, 55 tonnák vagyunk, ez nem úgy reagál, mint egy pici repülőgép. Egész picike kormányozza, mert 55 tonnán nehezen indul meg, de ha egyszer megindul, akkor meg sokkal nagyobb kormány kell, hogy megfogja, és akkor egész évben be lehet oszcillálni egy ilyen. És utána szállít a hajtók, a szállít alatt vannak, és sok pont alatt vannak, alapvetően a gázadás az nem jósolással fog eljárni, hanem nincs emelkedés. Kormánytal meg kell fogni. 50, 40, 30, 20, 10. Szerintem megyünk és tovább fixen 15 Kihúzod jobbra? Tartjuk egy kicsit, és akkor... 155 csomó 5 fokos végszánnyal tudunk repülni. Ez hihetetlen. Valamelyik helytelen elektromos szivattyúkra nagy a fogyasztás, akkor meg tudja tartani a mást, és időszakosan És ilyenkor a végszárnyaknak a kibocsátás? Jó. Csak hogy merre kell belépni a pedált, ezért kérdeztem. Még egy kérdés, hogy autotrátor az magától kikapcsol, ha társadalom? Nem a fölkapcsoló kell, hanem a gázkaló. Gázkaló, igen, Az a szolanoidos, tehát öntartó kapcsoló, az nem szeretem.
Jobbra kell belépni a pedált, igen. Komolyan? Ilyen picit módozatokkal kellene. 50 tonnák vagyunk, azért tehetetlen. Sink rate. Sink rate. 50, 40, 30, 20, 10. De komoly, bocsánat. Igen, ilyenkor ellen kell neki tartani. Igen. Ellen kell neki tartani erősen. Hát mondjuk... Ja, de ezt ne csináltad. Hát ez nagyon jó. Azért ez elég erős meglepetés volt, hogy mi történik, nem megálltam. Nagyon komoly. Ez nagyon komoly. Füst. Látszik abszolút. Hogy nem látod a... Hajtóművek mennek? Igen. No, akkor azt mondom, hogy nekem színik, hogy jó. Jó. És ilyenkor van togánk? Togánk nincs, ugye? A felszállás, egy nagyon rövid iskorakör és ástart. 85? Arra vigyázzon, hogy a két motor között 2%-nál nagyobb különbséggel legyen, meg lehet tudni, azt látni. Akkor kicsi volt a stabilized, ugye? Csak 80%, bár hosszú a pálya, tehát már jelentőség. Így jó? És 130-nál fog menni. Próbáld meg kétszer, jó? Jó. Ki van rossz? Sink rate. Nagyon komoly. Úgy nyomott bele a földbe, hogy nem volt még. Keletkezik közben látszó, hogy szintre, úgy gyorsan süllyedsz, azért ez lehet. Ilyenkor filmelni kell, mint szállod gondolom. Persze most már azok úgy vagyunk rajta. Na. Rakjuk egy 30-as végszállót? Futónk van? Van. Na, akkor várunk fajnálni, mert közben lefolyt neked a szél.
40, 30, 20, 10. Azt a de komoly, hogy elviszi. Azt a de... Nyilván nem értem eléggé. Ennyire elviszi, hogy így oldalszeres beszállás van. Úristen.